Üdvözöljük a Szent Miklós Ház közösség podcastjében. Egy ortodox keresztény családban, akik szeretettel osztják meg az ortodoxia fényét. Egy fényt, amely 2000 éve világít. Hát üdvözöljük a kedves hallgatókat és nézőket, elsődlegesen a YouTube-on keresztül egy új podcast epizódban, ismét Róbert atyával. Elkerülhetetlenül sajnálatos módon. Szerencsére. És egy újabb, nagyon érdekes témával fogunk kezdeni. És akkor, hogyha megengeded, atyám, akkor lehet, hogy ezt el is mondanám, hogy jutottunk erre a témakörre, mert hogy volt egy filantróp, akinek egy idézetét hallottam, azt hiszem, hogy William Stone-nak hívták, és ő azt mondta, hogy a nehéz ajtók, azok kis zsanérokon mozognak. És ugye az első dolog, ami ilyenkor eszébe jut az embernek, az az, hogy minden témakörbe igazából az élet minden területén egészen apró szokások azok, amik fenntartják a nagy dolgokat, tehát a hitéletben, a párkapcsolatban a kommunikáció, de nekünk a hitéletben az Istennel való kommunikációnk az is ugyanennyire fontos. Bizony. És talán az ortodoxia mutatja meg legjobban ezeket a szokásokat, például az imádságokban, mert hogy nekünk azért elég sok imánk van. Igen, és eléggé gazdag ennek a kultúrája is. Igen, erről beszéljünk egy kicsit, atyám, hogy először is nézzük meg szerintem onnan, hogy milyen típusú imádkozások vagy imádságok vannak. Hát igen, ugye nagyon sokféleképpen lehetne csoportosítani ezeket az imákat. Talán az első fő csoportosítási lehetőség ebből az lenne, hogy mi az, amit közösségben, és mi az, amit magán imaként szoktunk végezni. Ugye a közösségben a különböző liturgikus alkalmak vannak. Hát egy szerzetesi közösség nyilván sokkal több mindent szokott ebből megvalósítani, mint amire nálunk lehetőség van általában. Megpróbálnám akkor ezt így elmondani. Ugye a liturgikus nap az lényegében a vecsernyével kezdődik. Ez ugye az esti istentisztelet, ami jelképileg az ószövetségi időket idézi. Általában, hogyha vannak ószövetségi olvasmányok, akkor azok is ott találhatóak ebben a szertartásban, és tulajdonképpen ez nyitja meg azt a gondolatmenetet is, amit az adott nap jelent. És ugye itt egy pillanatra talán érdemes kitérni arra, hogy minden egyes nap egy ünnep. Ma is ünneplünk, tegnap is ünnepeltünk, holnap is ünneplünk, lényegében minden nap ünneplünk, már ha jól csináljuk. Ugye ezt talán már egy korábbi adásra mondtam is, hogy a régi ember az nem úgy tartotta nyilván a napjait, hogy mit tudom én, február 14-e vagy április 23-a, hanem az illető szentnek a nevével, mondjuk például Szent György napja, vagy valami hasonló, és ezt meg is élte, ugye benne volt az ő hétköznapjaiban. A névnapok tulajdonképpen ennek a lenyomatai a mai időkben is. Ma már ugye kevesen gondolnak arra, hogy amikor valakinek a névnapját ünnepeljük, vagy valamilyen névnapot ünneplünk az évben, akkor annak a szentnek az ünnepét ünnepeljük, aki ott van. Nos, aztán ezután ugye lenyugvási istentisztelet, most nem akarok ennek a fajtáiban, meg módozataiban elmerülni, csak így fővonalakban menjünk végig rajta. Éjféli istentisztelet, illetve aztán első imaóra, harmadik imaóra, az utrenye, hatodik imaóra, liturgia, illetve hát hogyha nincsen liturgia, akkor előábrázoló istentisztelet, illetve aztán 9. imaóra, amit sok esetben a vecsernyével együtt szoktak végezni. Tehát ugye az egyik napnak az utolsó, a másiknak pedig az első Isten tisztelete kapcsolódhat ilyen módon össze egymással. Nos, egy hívő keresztény, egy ortodox keresztény megpróbál egyébként, ha lehet, ezeknek a mind teljesebb részében benne lenni. Tehát amikor magán imaként is, de esetleg megpróbál valamit végezni az imaórákból,
amikor csak tud és el tud jutni a templomba, akkor vecsernyire megy, vagy abból is esetleg, ami olyan, hogy nem papi rész, ugye azt is elmondhatja, hogy minél erőteljesebben kapcsolódjon nem csak az Istenhez, hanem az egyházhoz is. De itt ne egy szervezetet gondoljunk, tehát ne azt, akinek ilyen aranybetűs táblája van kitéve valahol, hanem Krisztus misztikus testéhez. Igen. Mert az egyháznak alapvetően ez a funkció, és ez az igazi egyház. A másik, aminek vannak külsőségei, külső megjelenési formái, az ugye ennek ha úgy tetszik, a testnek a földi vízfénye, vízképe. Hát hiszen ugye itt a Földön is az embernek valahogyan meg kell tudni nyilvánulnia, és hát hogyan másként, mint az egyháznak a szervezeti működésén keresztül. De ez a másodlagos rész. Itt eszembe jutott egy kérdés. Van egy-két dolog, amiben látom itt is ezt a természetességet, ezt az organikus valóságot. Egyszer, atyám, beszéltünk erről, hogy ugye a természettel együtt élni lenne ideális, mert az is egyfajta bölcsesség. És a napnyugta, napkelte jutott most eszembe, hogy ha jól gondolom, akkor ehhez igazítjuk ugye a napoknak a kezdetét. Hát hogyne, hiszen ugye most gondoljuk el, hogy az ószövetségi időkben ugye Krisztus eljövetelére a sötétség egyre csak növekedett. És aztán ugye innentől kezdve, amikor Krisztusnak a feltámadása volt, ugye hát ez itt a éjfél után, ha úgy vesszük, ugye a hajnali istentiszteletnek, ugye az utrenyének énekeit többnyire feltámadásinak szoktuk nevezni. Nyilván elsősorban a vasárnapi időkre koncentrálva, de a többinél is valamelyest ugyanez a logika mutatható ki. Tehát lényeg az, hogy nagyon sokszor van egy ismétlődése, egy jelképi ismétlődése a dolgoknak. Ugye egy napon belül, ahogyan mondtam, és ennek ugye a napnak a húsvétja az a liturgia. Vagy hát, hogyha nem tudunk olyat végezni, vagy nincs erre lehetőség, akkor ugye az előábrázoló istentisztelet, amelyik sok elemében hasonlít a liturgiára, de ugye nincs ebben átváltoztatás, áldozás és sok egyéb olyan rész, ami a liturgiának fontos része. Viszont ez a fajta napjárással egybe kötött dolog, ez bizonyos mértékig megfeleltető a héttel kapcsolatos dolgoknak is, ugye? Hiszen ott ugye az Isten teremtésének ugye a napjai azok, amelyek megfigyelhetőek, és hát ugye a hétnek a húsvétja meg a vasárnap. És hát természetesen az évkörön belül is ugye megtalálható szintén ugyanez a dolog. Hát ugye az év húsvétja a húsvét, azt hiszem ezzel most nagy tiszteletben sikerült elárulnom. És hát ott is ugye még a tetejébe a jelképileg is stimmelnek, hogy ilyen szép magyarosan fejezzem ki magamat, azok a dolgok, hogy Krisztus születése az mikorra esik. Hát akkor, amikor a sötétség betetőzött, és elkezdődik onnantól kezdve a világosodás. És hát vele szemben ott van ugye a nyári napfordulón Keresztül Szent Jánosnak a születése, ugye, és hát az az érdekes, hogy ugye neki kisebbednie kell. Ugye a Szentírásból is ott van, hogy Krisztus növekedhessen. Tehát nagyon érdekesen megtalálhatók, vagy ugye akkor nézzük a tavaszi napfordulót, vele szembe a télit, ugye, amikor is Krisztusnak a foganása, illetve másik oldalon Keresztül Szent Jánosnak a fogantatása az található az évkörben. Igen, ezek nagyon érdekesek, és ugye mind az évkörön belüli időszakokra is külön imáink is vannak. Így van. Tehát ezt akartam is ezzel folytatni, hogy ahogyan a napon belül a napszakoknak is megvannak az imádságai, úgy ugye a hét napjaira is megvan, a hetekre is megvan, hiszen ugye 8 hangról van szó, igen. Tehát 8 hang, megjegyzem, a 7 napjaira vonatkozóak is ez alapján vannak, illetve hát ezt
befolyásolja az is, hogy éppen melyik napról van szó, tehát konkrétan hanyadikó, hanyadika, hiszen akkor kit ünneplünk, na ez is ott van benne, sőt még az ünnepkörök is. Tehát egy eléggé bonyolult konstrukció, mérnöki szemmel különösen izgalmas dolog rátekinteni, majdnem úgy lehetne elképzelni, mint egy bonyolult órát, rengeteg fogaskerékkel, amelyik megfelelőképpen kapcsolódik össze, és adja ki annak a napnak az egyediségét, amit éppen megélünk. De ugye, hogy visszatérjek arra is, amit eredetileg kérdeztél, hogy ez az, ami a nyilvános része, még akkor is, hogyha esetleg az ember saját maga jobb híján elvégzi, mondjuk a vecsernyére nem tud elmenni, a papírészek nélkül azonban el tudja mondani azokat a dolgokat, és hát be tudja kapcsolni az adott napnak a változó részeit, hiszen vannak ilyenek, ugye erről beszéltünk az előbb. Ugyanakkor van egy másik fajta saját magunkkal kapcsolatos része is a dolognak. Igazából van egy reggeli, egy esti ima, illetve az étkezési imák. Amikor az ember fölkel, ugye akkor hálát ad ugye azért, hogy fölkelhetett, és hát az új nappal kapcsolatban ugye elmondja azokat a dolgokat, amelyek hát az imádságokban szerepelnek. Ugyanez történik este, amikor le akar feküdni, akkor is előtte imádkozik, hiszen a napban annyi sok jó dolog történik mindenkivel, akkor is, amikor azt mondja az ember, hogy jaj, ma semmi nem történt, vagy ma semmi nem jó, vagy ma semmi jó nem történt, így akartam mondani. Nos, hát ha jobban belegondol az ember, akkor dehogy is nem. Már eleve az, hogy erről be tud számolni, az már valahol egy jó dolog, hiszen gondoljuk csak el, hogyha éppen abban a rendezetlen életállapotában kellene elmenni számadásra, hát nem biztos, hogy jó feladatot tudna adni. Aztán ezeken kívül ott vannak még azok az ima lehetőségek, amelyeket vagy ehhez kapcsolunk, vagy ettől függetlenül végezzük. Ugye az ortodox gyakorlatban lényegében a Jézus ima az egy nagyon központi imádság, ezt bárhol, bármikor lehet csinálni, és egyúttal ajánlom is ennek a végzését, bárhol és bármikor. Amikor ugye az ember ott van, unatkozik, mert megy egy tömegközlekedési eszközön, amikor az ember fél egy vizsgától, vagy egy orvosi vizsgálattól, vagy bármi egyéb stresszes helyzetben, amikor az embernek szinte semmi más nem jut az eszébe, akkor a Jézus ima az nyugalmat tud felé közvetíteni, persze csak akkor, hogyha van ebben némi gyakorlata az embernek. Igen, hát az is egy hittétel önmagában, tényleg fantasztikus. Ami még itt eszembe jutott, hogy 2 kérdés jutott még eszembe. Az egyik az ima renddel kapcsolatos, mert nyilvánvalóan fölmerülhet mindenkiben a kérdés, hogy ilyen sok imával, ilyen komplex rendszerben, hát azért a mai világban elég nehéz ezt így követni, hogy mit mondanál általánosságban az ima rendről. Nyilván az alapokat, azt aki ortodox, azt tudja, de azért ezek érdekes kérdések, hogy mi fér bele. Természetesen. Hát ugye amikor az ember meghallja, hogy ennyi ima, hát akkor hol jut-e bármi másra is idő? Hát természetesen ez valahol az idea. Úgy hallottam, hogy aztán, hogy ez így van-e pontosan, azt nem tudom, de jól hangzik, úgyhogy ezt most elmondom. Úgy hallottam, hogy a koptoknak az ima rendje az napi 25 órányi imát tartalmaz, ami hát abból a szempontból is érdekes, hogy mivel ezt senki nem tudja megvalósítani, mert fizikai képtelenség, ezért alázatra nevel. Tehát nincs olyan, hogy én mennyire tökéletes vagyok, és milyen csodálatosan tudok imádkozni, mert egész egyszerűen még mindig egy órácska hiányozni fog, akkor is, hogyha szünet nélkül imádkozna az illető. Tehát az ima nem teljesítmény kérdése, ezt akartam ezzel elsősorban mondani, tehát nem arról van szó, hogy én most már elmondtam 347 imát, meg még egy felet is hozzá, és akkor én mennyivel jobb és tökéletesebb vagyok, mint valaki más. Nem.
Majd arról is beszéljünk egyébként, hogy mire is valók egyáltalán ezek az imák. Mert persze mondhatjuk azt, hogy hát azért, hogy az Istenhez ugye szóljunk, de ez csak részben igaz. Majd erről egy picit később. Most inkább azt mondanám, hogy az imádságnak van egy előfeltétele. Az az, hogy én igazából szeretnék az Isten jelenlétében lenni. És vigyázzunk, a jelenlétében tartózkodni. Tehát nem feltétlenül arról van szó, hogy az az ima, amikor azt mondom, hogy kérnék szépen egy biciklit, meg egy lakást, és hadd ne soroljam ugye még a többieket, amiket nagyon szeretnék, hanem egész egyszerűen az Isten jelenlétében tartózkodni felüdítő, szükséges és éltető. Következésképpen az ember nem sajnálja az időt. Tehát, hogyha valaki azt kérdezi, hány percet kell imádkozni egy nap, akkor azt mondom, figyelj, semennyit. Tehát ez körülbelül olyan, hogy hány percig kell mondjuk az édesanyámnál lenni, hogy teljesítsem azt, hogy kimutassam a szeretetemet. Hát figyelj, sem eddig nem kell, édesanyád így is szeret, ha te neked nem fontos, hát akkor körülbelül ezzel is intézted a történetet. De hogy azért mégiscsak gyakorlatilasabban is mondjak valamit, a lelki atyával szokás ezt megbeszélni, és mindig vannak nehézségek, ugye, amikor valakinek éppen nehezebb imádkozni, valami problémája van, ilyenkor nem saját magunknak kell kiokoskodni, hogy most akkor hogyan is tegyük ezt, hanem meg kell beszélni a lelki atyával, és olyan megoldást fog találni, ami nekünk is jó, ugyanakkor biztosítja az imádságban a megmaradást, és hát jobb esetben előrehaladást is. Atyám, szerintem utolsó kérdésként akkor beszéljünk egy picit arról, és itt összevonnék két témát. Az egyik az, amit mondtál, hogy jó lenne rátérni tételesen a különböző imáknak a céljára. És én ebbe valahogy azért befűzném a szabadszavas imákat is, hogyha Persze. Ha bele tudnád. Mert az egy érdekes kérdéskör, azért az szerintem kevéssé jelenik meg nálunk, de lehet, hogy rosszul gondolom. Nem annyira prominens, inkább így mondanám, mint... Igen. Hát ugye sokan úgy gondolják, hogy szabad-szavas imát azt hát egy ortodox semmiképpen sem végez, mert hát ott van az a rengeteg előre megírt ima, és azt kell mondani. Nem, hanem nem szoktuk összekeverni a dolgokat. Tehát ugye a protestáns körökben ott általában a nyilvános összejöveteleken ott szoktak tehát saját szavakkal magánimákat mondani. Hát aminek most bocsánat, hogy ilyet mondok, a minősége az hát esetleges. Van, aki nagyon szépen el tudja mondani a gondolatait, az imádságát, van, aki kevéssé, van, aki esetleg csak ugyanazt ismétli el, amit az előtte levő, csak esetleg más, kevéssé sikerült szavakkal. Nos, a személyes imának, tehát a saját szavas imának is megvan a jelentősége és szerepe az ortodox imádságok között is, természetesen, mint magánima. Tehát nem a közösségben, hogy akkor ezzel is az ember kélkedjen, vagy egy kicsit meg tudja mutatni, hogyha intellektuálisan fölött áll a másiknak, vagy pedig éppenséggel egyfajta hatalomgyakorlásként, hogy én most jó hosszan fogok imádkozni, hogy most mindenki meg fogja várni azt, amit én csinálok, hanem arról van szó, hogy az embernek az Istennel kapcsolatban van egyfajta közvetlenebb kapcsolata. De a kötött imák azért is vannak, nagyon sok szerepük van. Az egyik, hogyha most ezzel összefüggésen mondom, hogy imára nevelje az embert. Mert ugye nagyon sok esetben a szabad-szavas imákban az ember saját maga körül pörög. A saját félelmei, saját igényei, saját mindenféle. Tehát az önzésnek egyfajta, hogy is mondjam, ilyen szenteskedőbb megnyilvánulása. A kötött imák, azok igyekeznek megtanítani az embernek azt is, hogy hogyan forduljunk az Istenhez. Mik azok a lényeges elemek, amelyeknek benne kell lenni. Ugye figyeljük csak meg, hogy hálaadás, dicsőítés és kérés is van ezekben. De a kérés sem csak magában szerepel. Ugye
hogyha a dicsőítés, hát hányszor mondjuk ki dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, de egyéb imákban is ott van benne. Dicsőség néked, Krisztus Istenünk, ami reménységünk, dicsőség néked, stb. Hát, hogy a mi atyánk is. Így van. Most nem akarom itt az egészet, csak szeretném mondani. A minták felé. Igen, hogy ott vannak, megmutatja azt, hogy még a sorrendet is elmondja, hogy hogyan kellene ezt megtenni. Gondoljunk csak a szokásos kezdetre. Ugye az is ugyanezt a mintát mutatja. A mi atyánk, ugye a szokásos kezdetnek már, hát attól függ persze, hogy még az 50. Zsoltárt is beleértjük, vagy sem, vagy a zsoltározást beleértjük-e, vagy sem, de igazából a vége felé jelenik meg a mi atyánk, ahol ott a kérések is ott szerepelnek. Igen, nagyon érdekes, mert is dicsőséggel kezdünk, és utána a szent lelket kérjük, hogy így van. segítsen. Így van. Tehát egyfajta tanítás is benne van, és akkor itt mindjárt el is jutunk odáig, hogy a kötött imáknak az egyik legfontosabb szerepe, azon túl, hogy az Isten jelenlétében vagyunk, és hozzá is szólunk, és megmutatjuk a mi viszonyunkat az Istenhez, azon belül tulajdonképpen egyfajta programozás is, a saját magunk programozása. Hogy képesek legyünk azokat a dolgokat megvalósítani, amiket egyébként keresztényként amúgy szeretnénk, illetve ami a feladatunk is volna. Hiszen a legtöbb imádság az helyére tesz dolgokat. Tehát, hogyha megnézzük, akkor nagyon sokszor, ami benne van, az nem is annyira az Istenhez, mint a saját magunk belső gondolataihoz, a saját bensőnkhöz szól. És ezt próbálja rendbe tenni, kitakarítani, irányba állítani. És ez egy nagyon fontos része a dolognak. De ugye a Jézus imánál ott már ilyen sincsen benne, hanem kifejezetten egy kapcsolatnak a megvalósulása. És hát ugye itt kell ahhoz, amit talán korábbi adásban is beszéltünk, egy kicsikét kitérni, hogy mivel mi a test szerinti feltámadásban hiszünk, aki a nézők közül is kereszténynek vallja magát, hivatalosan legalábbis mindannyian ezt kellene, hogy gondoljuk. Más kérdés, hogy nagyon sokan már ezt nem is veszik komolyan, és így összekeveredik bennük más vallásoknak vagy filozófiáknak a gondolatmenete. Márpedig, hogyha a test szerinti feltámadásban hiszünk, akkor ennek a testnek is ki kell vennie a maga részét az üdvösség cselekedeteiből. És ugye ezért van az, hogy böjtölünk, ezért van az, hogy leborulásokat végzünk, ugye Jézus imával összefüggésben gyakran ugye ott van ez, és a keresztvetés is ugyanebbe a kategóriába tartozik, de tulajdonképpen a liturgikus életünknek számtalan része ugyanebből fakad. Jézus Krisztus nem véletlenül alapította meg az eukarisztiát is. Mert ugye a testünk veszi magához Krisztus testét és vérét azért, hogy az ő lelke is bennünk legyen. Ezt jó, hogy mondod, mert ezt hajlamosak vagyunk szerintem még ortodoxként is elfelejteni talán, vagy úgy ennyire direktben nem gondolkozunk rajta, pedig tényleg mennyire része az életünknek. Így van. És hát minden egyes formája, a mozgások, a kéztartások, és rengeteg minden, az bizony mind-mind azt akarja kifejezni, hogy bizony ez a testünk, ez nyilván megdicsőült formában, de ez fel fog támadni. És úgy kell, hogy éljük az életünket, hogy ez be is következzen, és ne ítéletünkre vagy kárhozatunkra, hanem üdvösségünkre történjen. Nagyon szépen köszönöm, atyám. Biztos vagyok benne, hogy még nagyon sokat tudnánk erről beszélni, és lehet, hogy még majd beszélünk. Könnyen lehet. Más köntösben. Szerintem ez így szuper volt. Én most más nem kérdeznék ezzel a témával kapcsolatban. Mert megtisztelőek voltak a kérdéseid eddig is. Köszönöm. Köszönöm szépen. Akkor elköszönünk, és a következő adásban pedig folytatjuk egy másik nagyon izgalmas témával. Köszönjük szépen.